Sziasztok, itt egy frankfos videó. Na, mondtam már sok rész, vagy hát, hogy elkészült azt hiszem kb. Ilyen 4 videó, nem tudom mennyi, de ezt is majd látni fogjátok a linkben. Na, William Afton családjáról, String Bonnie-nak a családjáról van szó. Na, van a William Afton, ő az apuka. Van a Michael Afton, a fia. Annak van a húga, ugye a Vanessa Afton, de őt azért nem mondják, mert elég zűrös egy kapcsolat az apja és lánya között, hogy hát tud beszédek meg ilyenek, mint egy normális élet, csak ez másabb. Van a öcsikéje, de őt úgy nevezik a síros gyerek. Mert egyfajta sír és bőg. Nem tudom miért, senki nem mond semmit, de ő majd tudni fogja, vagy hát nem, akkori emberek tudták, hogy miért, vagy hát hogy csak az öccse, a bátyja, a Michael, de ezt kihasználta, tehát igen. A sírosnak van egy húga, az a legkisebb, ő Elizabeth, őt a Circus Baby öltem meg, egy robot, de igen, ilyen prototípus. A prototípusoknak, meg a izéknek a testébe helyezik el ezeket. Mi mondtam, 5 gyerek fűződik, élete fűződik William Aftonhoz. Azért már igen, de elhalták a szellemek a prototípust, tehát már egy új izékat fedeztek fel. Hoppá! Tehát itt jön a csavar, hogy különben mekkora szemétség kell ahhoz, hogy különben megszívasson egy egész családot, egy egész népet. Nem csak ezt a családot, a gyerek igazából Roscoe volt rossz helyen, tehát megint más, de akkor is szemétség. A családja, és van egy felesége is, de őróla ködösek az információk, mert nem beszélnek sokat. A fia, annak a húga, ugye a lánya, a síros gyerek meg a lánya, de a síros gyerekről sem sokat beszélnek, mert nem. Őről annyi volt az információ. Na, ő akkor volt érdekes, mikor a Maci megölte. Onnantól már úgy lett az egész. Bár most benne lesz a harmadikban a haverja, String Bonnie barátja, tehát nagyon durva. Nagyon durva, higgyétek el nekem. Vagy a negyedikben lesz benne. Nem érdekel, a lényeg, hogy nagyon durva lesz. És igen. És ha már itt tartunk, akkor ugye van ez a Freddy Fazbear pizzázója, mindegy. Akkor is más mondanak. Na és a lényeg annyi, hogy ugye úgy van, hogy mindig építettek valamit. Na hát igazából leépítették, leszették az egészet, de Michael, mikor egy összeálló prototípus megölte, vagy nem megölte a Michael, csak megsebesítette, lenyúlta a bőrét, igen, elég durva volt, azt ő, mint őr, ugyanúgy megcsinálta, csak annyi, hogy jöttem már az apját, és az összes prototípus vele együtt ölte meg. De akkor az apja már nem String Bonnie volt, hanem String Trap volt, és onnan lett Grunge Trap, vagy vírus. Mert számítógépnek a hátfalára, tehát a gépnek a falára rátette az új lenyomatot, lementette, meg nem lementette, csak tudjátok, na. És Brantrap onnan lett, hogy Vanessa, a lánya, mint mondtam, szerzett neki egy testet. És onnantól lett ő a híres Brantrap.